Mátyus még emlékezett arra a napra, amikor először nyitotta ki nagymamája öreg, bőrködéses szakácskönyvét. A lapok megsárgultak az idővel, és a tinta helyenként megfakult. De a kézírás még mindig tisztán olvasható volt. Különös volt, hogy sosem látta a nagyit ezt a könyvet használni, pedig gyerekkorában rengeteget időt töltött a konyhájában. Most, hogy végre saját éttermet nyitott Budapest egyik csendes mellékutcájában, úgy érezte, eljött az idő, hogy kipróbálja ezeket a régi receptek. Az első oldalakon még hagyományos magyar ételek leírásait találta. Töltött káposzta, gulyás, túró gombóc. De ahogy továbblapozott, a receptek egyre különösebbé váltak. Az első furcsaság akkor történt, amikor elkészítette a holtölte levest. Egres, a törzs vendége, aki mindig is panaszkodott az álmatlanságára, aznap este rendelte meg. Másnap izgatottan rontott be az étterembe. Mátyus el fogott hinni. Egész éjjel lebegtem az ágyon felett, mint valami, nem is tudom, olyan volt, mintha repülnék. De a lebegés másnap reggelre elmúlt, és Egres úgy érezte, mintha ólomsúlyok húznák a végtagjait. 3 napig alig tudott kikászálódni az ágyból. A következő különös eset Zsadánnyal történt, aki a napfény rizottót kóstolta meg. Aznap délután olyan erős fény árad belőle, hogy napszemüveg nélkül senki sem tudott a közelébe menni. De estére már vacogott, és egy hétig nem tudta rendesen felmelegíteni magát. Ábrám, a helyi könyvtáros, a tündérmese tortát rendelte meg Gó. Mátyus különösen büszke volt erre az alkotására. A torta úgy csillogott, mintha apró gyémántokkal lenne megszúrva. Ábrám másnap reggel azzal kereste fel, hogy egész éjjel idegen nyelveken beszélt álmában, olyan nyelveken, amikről azt sem tudta, hogy léteznek. De amikor hazaért a könyvtárból, rájött, hogy elfelejtette az anyanyelvét, és 3 napig csak halandzsázni tudott. Mátyus egyre nyugtalanabb lett. A nagymama receptjei valóban különlegesek voltak, de minden egyes ajándéknak súlyos ára volt. Egy este, amikor egyedül maradt az étteremben, újra elővette a könyvet. A legutolsó oldalon, amit eddig valahogy mindig átugrott, apró betűkkel ezt találta. Kedves unokám, ha ezt olvasod, akkor már rájöttél, hogy ez nem egy átlagos szakácskönyv. A mi családunk mindig is tudta, hogy az ételek többek egyszerű tápláléknál. Varázslat rejlik bennük, de ne feledd, minden varázslatnak ára van, használd bölcsen a recepteket, és sose feledd, hogy néha a legegyszerűbb ételek rejtik a legnagyobb csodákat. Mátyus lassan becsukta a könyvet. Másnap új menüt írt, tele egyszerű, de szívvel, lélekkel készített ételekkel. A varázslatos recepteket pedig, nos, azokat csak különleges alkalmakra tartogatta, amikor valaki igazán rászorult egy kis csodára, és vállalta az árát is.